Szevasztok arcok, én Majoros Péter vagyok, és innentől kezdve segítek nektek eligazodni abban, hogy milyen programokat szervezetek magatoknak, hogyha egy kicsit unatkoznátok otthon, nem tudtok mit csinálni a csajotokkal, vagy esetleg pont elmennétek csajozni, vagy bármi nemű olyan dolgot csinálnátok, ami egyébként eszetekbe se jutna. Úgyhogy mi úgy döntöttünk, hogy csinálunk minden napra egy kis videót, egy 2-3-4-5 perces videót, és ebben megpróbálunk titeket tájékoztatni arról, hogy éppen az adott napon milyen programok lesznek nem csak a városban Budapesten, hanem az egész országban. Próbálunk majd a családosoknak is kedvezni, tehát nem csak a 30 év alattiaknak, amikor a kőkemény buliról van szó, hanem a 30 év felettieknek is fogunk segíteni abban, hogy mit csináljanak éppen az adott napon. Most 07. hó 30-áról, tehát július 30-áról beszélünk szombatról. Ez az első adásunk, és a fiataloknak meg egyébként a fegyverek szerelmesenek tudok ajánlni rögtön egy helyet. Van egy ilyen, hogy Laser Force Budapesten. Aki szereti a paintballt, ezt tuti kedvelni fogja. A játékot ugyanúgy kell játszani egyébként, mint a paintballt. Apró különbség, hogy itt a lézer fegyvereid vannak, ugye ez a különbség. A pályák két szinten, mintegy 1200 négyzetméteren terülnek el, azért ez egy nagyon-nagyon jó dolog, elég nagy. A Laser Force két darab pályával rendelkezik, zöld és narancsárga pályával, mindkét szint UV világítás kap, valamint UV fényben világító graffitikkel és festékekkel van feldobva a játék. Speciális játékok van, büfé, pihenőszoba, és egyébként egy csomó olyan dolgot lehet szerintem itt csinálni ilyen születésnaposoknak, cégeseknek, akik meg akarják lepni a másikat, egy jó kis kikapcsolódás. Azt kell, hogy mondjam, hogy ezt tudom ajánlani lányoknak is. Tehát, hogy a paintball az egy kicsit olyan sport, hogy hát azért az fáj. Tehát amikor meglőnek, akkor ott azért marad annak nyoma. És nem fáj, kurvára fáj. Tehát van egy barátom, akivel elkezdtünk paintballozni, és a következő történt, mindenki meghalt már, tehát nyert az egyik csapat, mindenki meghalt, és kerestük őt, mert ő nem volt sehol. És tudod, hol volt? Bebújt egy sarokba, és ott sírt. Annyira, hogy most lelőtték, és nem ment ki a pályán, nem mondtam a nevét, nem akarom megetni. Mondd már, ki volt? Sírt. Ki volt? Frici. Budapesten a belvárosban található, ezt már mondtam nektek, a Váci út 168 szám alatt, metróval a Forgács vagy a Gyöngyösi utca megállótó 3 perc séta, egyébként 120-as busszal az Árpád hídtól is lehet menni. Aki egyébként több információra vágyik, annak azt tudom mondani, hogy látogasson el a websájtra, laserforce.hu. Hajrá! Lőjétek szét egymás fejét! Hát jön az én kedvencem! Szombaton, gyerekek, mi más lehetne csinálni? Nem bulizni, nem? Autós moziba menni. Menj már, hogy ilyen van még! Hát én el akarok menni, van egy autós mozi, gyerekek, Budapesten. Csillagos ég, vidám baráti társaság, és egy jó film, figyelj, ilyen duma, óriási. És miért nincs benne az, hogy ezért van? Hát az emberek ezért járnak autós moziba. Hát el tudsz menni rendes moziba, és hát ott külön kocsiba, kis külön kabinod van, VIP kabinod van, attól függ, milyen persze, hogy milyen autóval mész. A fővárosi autópiacon van, ott van egy autós mozi, 21 órától 800 forintos áron lehet megvenni a jegyeket, és 21:30-tól pedig kezdődik a film. Óriási autós mozi. Ez a legnagyobb. Azért ócsó, hogy ellopják az autót, mert bemész. De? Boldogan, szar lehet dudálni? És abszolút, akinek nem tetszik a film, az nyomhatja a dudát. Az milyen idegesítő, képzelni, valaki beáll az autós moziba, néznek ott a film, és mellét beáll egy köcsög, és nyomja a dudát. Az milyen rohadék dolog. Na mindegy, az autós mozit mindenkinek tudom ajánlani. A csajával menjen el egy autós moziba, az egy külön élmény. És gondolom ugyanúgy, a rádió ki van írva, a frekvencia, betekered a rádió, vagy az milyen olyan, aki elmegy, nincs a kocsijában magnó, vagy CD lejátszó. Rádió. Vagy rádió. Hát mi rádió, vagy ugyanaz a CD lejátszóban a rádió, nem? Nem. 1991 Budapest Nagykörösi út 162, tehát a fővárosi autópiacon van, ott az autós mozi 061-280-24-85, és van neki weboldala is, fővárosiautosmozi.hu. De várj, ezt nem így kell kimondani, hülye vagyok, mert nem... Fővárosi autosmozi.hu. Fék, behúz szem, kinyit rá a képernyőre. Csaj lebukik. Autosmozi. Yeah, király. Most tényleg én kapok általában ilyen lapokat, és ebből kell elmondanom nektek az én kis személyes élményeimet. Mézes Kalács Fesztivál Debrecenben. Hát ez óriási Mézes Kalács Fesztivál Debrecenben, de jó. A nagymúltú magyarországi Mézes Kalácsosságnak Debrecen az egyik jelentős központja. Mézes Kalácsosságnak. A kétnapos fesztivál programja a gyerekektől az idősekig mindenkire gondol. A fesztivál kétnapos lesz, júli 30 és 31-én, tehát a vasárnap az utolsó nap, tehát szombat és vasárnap lehet menni, megtekinthető a fesztivál helyszín pedig Debrecen, Medgyessy Ferenc Emlékmúzeum. Derimus.hu, ez pedig a weboldalit, mindent meg lehet tudni a Mézes Kalács fesztiválról. Hát nem tudom. Miben volt a Mézes Kalács? Valaki is ütött, valami mesébe volt Mézes Kalács. Mézi. Nem Mézi, bazd meg. Valami Mézes Kalács, mert hupikőke beleharapott, vagy nem az alma volt. De a Mézes Kalács házból volt valami. A Vasorúbában lakott a Mézes Kalács. Igen, a Mézes Kalács a Jancsi és Juliskában. Csak egy boszorkány volt. A Jancsi és Juliskában volt, ott volt benne. Csodálatos. Jó.
Akarsz hős lenni? Ez a kérdés. Apám, elmondom, hogy hogy lehetsz az. Ez van ideírva. Na figyeljetek, a nagy hőspróba napok Bikal. A dél-dunántúli várok és kastélyok történelmi hőseik utódait keresik, kalandos megmérettetésre hívják az ország ifjait. Ez milyen szép felhívás, gyerekek, hős akarsz lenni. Ügyességüket és kitartásukat most igazi hőspróbákon bizonyíthatják a jelöltek, a vitézurak és a várkisasszonyok. Na ez már egy picit jobban érdekel, gyerekek. Segíts Mátyás bolondjának a Bikalon. Ez az első próba, igaz? Segíts Mátyás bolondjának Bikalon. Ez egy nagyon jó kis próba, de hogy mit akar ez? Okay. Menj meg az elátkozott leányt Máré várában. Na ez úgy érzem testezálló feladat. Mondj elátkozott Mária, hülye vagy? Hát dehogy mentem meg? Hát ki az a hülye, aki megment egy elátkozott lányt? Minek? Vedd birtokba az ozorai várat, ez is egy szimpatikus egyébként, attól függ, hogy mivel kell, botokkal, kardokkal, avagy géppisztolyokkal. Hozd el a Szent Koronát Asztrik apáttal István királynak Pécsváradon, ez egyébként egy szimpatikus dolog. Vedd vissza Dunaföldvár várát a törököktől, mi még az övék? Győzd le a nápolyaiakat Lacfi István vezéletével Simontornyán. Mi a fasz keresnek Simontornyán olaszok? Bikalon óriási program van, amennyiben legalább két helyszínen kiállod a próbákat és ezt pecsétkönyveddel is igazolod, kapsz ilyen munkakönyvet, menj már, nagyon jó, tehát meghívást kapsz a szeptemberi fináléra. Tehát indulás, én már elmondtam, hogy hová is érdemes, holnap pedig találkozunk, meg holnap tudjátok, vasárnap van, az egy elég nehéz nap, oda nagyon nehéz lesz programot találni nektek, de én bízom benne, hogy sikerül találkozunk, tehát holnap mindenkinek jó szórakozást kívánok a szombatra.